Ügyfelünk a szomszéd sráccal akarta átépítetni a gépét, de ez nem jött össze, a processzor rá volt gyógyulva a hűtőre, és kiszakadt gyakorlatilag a foglalat, tönkrement az alaplap és a processzor is. Ezeket az alkatrészeket hozta be hozzánk, hogy építsük át a gépet. Szerintetek a PureRock 2-es elég lesz a Ryzen 5008X-hez? Szerintem ennél komolyabb hűtőt is megérdemel. Nektek mi a tapasztalat? És ez lett a végeredmény. Sikerült rábeszélni egy komolyabb hűtőre. Azt soha nem lehet túlméretezni. Ha nem szeretnél te is pórul járni, akkor bízd a számítógépet szerelését szakemberekre. Mert az olcsóbb nem mindig olcsóbb.